Sokan fordulnak hozzám abban, hogy Kolos, segíts nekem abban, hogy lehetne 28 órából egy nap. Hát a válaszom nagyon egyszerű, nem lehet 28 órából egy nap, és nem lehet mindent megcsinálni. Be kell vezetnünk azt a szokást, hogy összeírjuk a teendőinket, és aztán szelektálunk. Azokkal a dolgokkal kell időt töltenünk, amik tegyük az e-maileket ihatóvá. Hogy néz ez ki? 4 féle megközelítés lehet az e-mailekhez, egyik az intézzük el. Vannak azok az e-mailek, amiket azonnal el lehet intézni, de maximáljuk azt az időt, amit egy e-mailre fordítunk. Például azt mondjuk, hogy ha 1 percen belül el tudom intézni, azokat az e-maileket most el is intézem. Valakinek el kell küldeni valamit, tudom, hogy hol van, fogom rögtön válaszban és küldöm neki. Hát rengeteg olyan dolog van, amit gyorsan el lehet intézni, és ezzel a bejövő e-maileknek ismerjük azt a mondást, hogy sok kicsi, sokra megy? Ismerjük, gondolom. Ki tudunk-e napi 15 percet szakítani egy fontos dologra? Ha napi 15 percet ki tudunk mondjuk könyvolvasásra fordítani, akkor ez éves szinten 5475 percet jelent. Itt is időblokkokat, ugyanúgy, ahogy a tanulásnál. Az iskolában is 45-50 perces órák vannak, tulajdonképpen ezt a napi munkában nyugodtan be. Ez a 3 terület, a tevékenységeink, hogy miket csinálunk, mennyi ideig csináljuk, hogyan csináljuk, mi alapján választjuk, hogy mivel foglalkozunk. Ez volt az első nagyon fontos téma. Hogyan töltődjünk föl, hogyan gondoskodjunk arról, hogy az energiaszintünk megfelelő legyen, ez volt a második téma, és hogy hogyan ápoljuk a kapcsolatainkat, hogy ezek az eltöltött időt valóban kitöltsék, ez volt a harmadik téma. Én említettem az elején, hogy az időgazdálkodás az egy érzés. Szerintem a stresszt igazából az okozza, hogy úgy érezzük, hogy kiment a kontroll a kezünkből. Érezzük-e úgy, hogy jól gazdálkodunk az időnkkel? Vagy úgy érzem esetleg, hogy elvesztegettem